Régen ez Dávidnak volt a száma, a mama, nem tudom, hogy emlékeznek-e rá. Ő énekelt, tehát most már nem fog énekelni ebbe. De viszont énekelte más valaki is, azon kívül, hogy nagyon nagy tenoristáknak a repertoár darabja volt ez. Benjamino Gigi, nem tudom, hogy a neve mond-e valamit, a világ egyik legnagyobb tenoristája volt. Ő nem csak arról volt híres, hogy opera szerepeket énekelt, hanem nagyon sok koncertet is adott a közönségnek, és minden egyes koncertjén elénekelte Bixio Mamma című dalát, és ezt fogjuk most hallani. És Anyikát megkérdezem, hogy szeretne egy anyáknapi verset elmondani, így poszt anyák napjára, adom a kezébe a mikrofont, és akkor elmondja maguknak, vagy önöknek, és akkor utána rázendítünk a Mamma című melódiára. Látsz? Vesz, akkor vegyed, megy. Mondja, Sanyi. Sanyika, az édesanyám. Az erő. Ugye, édesapám, amikor a sziklát zúgó zivatarban villámok hasítják, viharok ráütnek, habok ráomolnak, végig szikla volt ma, kőszírt maradt holnap. S a százazok sem tudták korrá tenni, sziklánál erősebb, nincs is talán semmi. Nem, fiam, ott nem lelsz sem érzés, sem eszmét, csak makacsa szikla, az erő nem ezmét. Akkor édesapám, az a hősi ember, ki egymaga küzd gyilkoló sereggel, küzd a hősi teste, csupa vér, verősebb. Ugye a világon ő a legerősebb? Nem, fiam, bár nézd a föld valamennyi hősét, mint csak bátor ember, az erő nem ezné. Hát a zsarnok apám, ki népeket dönt le, kielőtt mindenki csak térdeplő törpe, amerre halad, hervadás a lábnyom, ő a legerősebb ezen a világon. Nem, fiam, bárha a föld mindenki teremne, a zsarnok hatalmas, de erő nincsen benne. Akkor, édesapám, nincs is erős ember. Kedves kicsi fiam, egy forró nyári reggel lassan megszülettél, sápa, apró, bőve. Majd az édesanyádat temettük el csöndbe. Téged sötét árnyak örök hallgatásra vártak, s édesanyád volt, ki elébe áll a rideg halálnak. Kétes hajnal órán lázas álmod leste, s virrasztó imáján hallgatál az este. Őszi napsugárra már te rá nevettél, de tél is sötét felhő könnyeit kisírta, szegény édesanyád akkor roskadt le a sírba. Nem volt erős szikla, nem is termett harcra, hervadó virág volt apró sápat arca. Nem volt erős szikra, csak porba tépett nátszál, mégsem volt nagyobb hős az édesanyádnál. Tudod-e már, fiam, hogy erős ki lehet? Tudom, édesapám, aki nagyon szeret. Köszönöm szépen! Köszönöm.